Ózd a Hétvölgy városa. A Bükk-hegység kapujában megbújó több mint 700 éves település még őrzi kohászati gyökereit, de az egykori ipartelepeken elindult kulturális funkcióváltás már egy új, izgalmas Ózdot vetít elénk. A turisztikai célpontokkal teletűzdelt természeti környezetbe épített örökségünk tiszteletet parancsoló emlékei ékelődnek be, utat és lehetőséget mutatva a jövő generációjának. A város büszke gazdag kulturális életére, mely a népi kultúra és a hagyományápolás mellett zenei és sportrendezvények sokaságát, az önfelett kikapcsolódás számos elemét kínálja a városba érkezőknek. Mi lehet a jövő? A város jövője már a jelen kapuján kopogtat. Gyártörténeti emlékpark, filmtörténeti élménypark, digitális Kárpát-medence kiállítás, a hagyományok újszerű bemutatása mindenkit elvarázsol majd. Ózd a Hétvölgy városa önt is várja, tiszta szívvel, barátsággal, szeretettel.